Én GT Noel-eltünk, megijedt fej, Vince 30 is megijedt fej. Úgy meg fogunk halni, új merch kérlek, ne mondd el senkinek. Ellopták a tralálelot, rálalom, ez fej. Srácokné, visszaszereztem kettős pont nagy, de hurrá! Számi elment nyaralni, de lisztek zárójel, annyi rajta az edettetés, ha megegyünk Sami bázisára. Pont, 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 tum, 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 Sáhú, repél elefánt, bombardino, krokodilo, csitos sápa, OMG, de kérlek, iratkozzatok fel rám, ti és no, de én Hunter voltam per vadász, most pedig vamos, tuk, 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 sziasztok! A mai napon egy autóban fogunk ülni Venc 30-szal,